Sziasztok! Eljött advent első napja, és lássuk hát, hogy mit is takart ez a csodaszép kis dobozka. Az első videó, amit látni fogtok tőlem, ez egy karácsonyi csillag, nagyon szép formája van szerintem, hogyha úgy gondolod, hogy szeretnéd elkészíteni, gyere és tarts velem! Kezdjünk is hozzá, amire szükségünk lesz, az egy horgolófonál, és egy ehhez tartozó horgolótű, ez nálam most egy 1,25-ös tű. Hozzá ezt a mintát egy varázsgyűrűvel fogjuk indítani. A varázsgyűrűben készítünk felfelé, megvan az első láncszemünk, egy picit ránagyítok, megvan az első láncszemünk, utána pedig megyünk felfelé még benne 3 darab láncszemet, 3, és ezután, miután megvan ez az úgynevezett 3 láncszem, készítünk ide 2 darab fél egyráhajtásos pálcát, ami azt jelenti, hogy csak az első 2-t húzom át. Majd megint egy hurok, és megint csak az első 2-t fogom áthúzni, és utána ezt a 3-at összehurkolom egy egészé. Ezután emelek felfelé 10 darab láncszemet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 és 10. És ezután ugyanebbe a lukba még készíteni fogok még 5 darab ilyen úgynevezett buborékot, amikor 3 darab egyráhajtásos pálcát hurkolok össze. Szóval, még egyszer, kicsit beljebb húzom a varázsgyűrűt, ráhurkolok a tűre, belemegyek a lukba, áthúzom az első 2-t, áthúzom a második 2-t, úgy szintén ráhurkolok a tűre, megint ráhurkolok a tűre, és áthúzom a harmadik 2-t, és utána egybe az egészet áthúzom. És ezt megint 10 darab láncszem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 és 10, majd megint megismétlem. Egy egyráhajtásos pálcát, de csak az első 2-t húzom át, aztán megint egy egyráhajtásos pálca, a második 2-t húzom át, megint egy egyráhajtásos pálca, és a harmadik 2-t húzom át. És ezt az egészet egybe kapcsolom, és megint jön a 10 darab láncszem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Majd ezt a sort megismétlem, és egészen addig, hogy ebből a buborékból 6 darab legyen. Megcsinálom, és jövök vissza. Elkészültem a 6 darab mintával, és az utolsó résznél nem 10 darab láncszemet fogok felfelé emelni, mert össze kell nekem most ezt kapcsolnom úgy, hogy ezt és ezt a 2 oldalt egyezzenek mindkét részénél. Szóval nekem ezt most úgy kell összekapcsolnom, hogy emelek felfelé 5 darab láncszemet. 1, 2, 3, 4, 5. Majd ezután háromszor ráhurkolok a tűre, 1, 2, 3, és utána ide bejövök ennek a buboréknak a közepébe, és elkezdem ezt a 3 ráhajtásos pálcát középre bevezetni. Először áthúzom az első 2-n, majd áthúzom a második 2-n, majd a harmadik 2-n, és végül beérkezem középre, és hogyha megnézitek, akkor pont a közepére jut ki ez a kis hurok.
Na, miután ezzel meg vagyok, emelni fogok felfelé 2 darab láncszemet, ez lesz a második sorunk, és utána készítek egy kétrehajtásos pálcát ide be középre, ennek a közepébe. 1, 2, 3, majd megint jön 2 darab láncszem, és megint jön egy kétrehajtásos pálca ugyanide középre. 1, 2, 3. Megint jön 2 darab láncszem, és megint jön egy darab kétrehajtásos ennek a közepébe. Így. Eddig ugye így nézünk ki. Aztán jön 2 darab láncszem. 1, 2, 1, 2, 3, 4, és jön még egy kétrehajtásos középre. 1, 2, 3. Majd jön 2 darab láncszem, és behurkolunk ennek a huroknak a közepébe. És folytatjuk tovább. Jön megint 2 darab láncszem, és ide középre készíteni fogunk kétrehajtásos pálcákat. Egyet, várjunk csak, lehet, hogy egyet többet csináltam. Bocsánat, itt egyel több kétrehajtásos csináltam, szóval ide középre csak 3 darab kétrehajtásos pálca fog jönni, mivel hogy a huroknak a szélei, ez is bele fog kerülni, és ezzel együtt lesz 5. Szóval itt 3 darab kétrehajtásos pálca jön középre, 2 darab hurok, és behurkolok középre. A következő nagy 10 láncszemes huroknak a közepébe. Majd jön megint 2 darab láncszem, és ide középre 3 darab kétrehajtásos pálca. Kétrehajtásos. 1, 2 darab láncszem, 2, 2 darab láncszem, és 3. És jön 2 darab láncszem, hogy belehurkoljak megint a következő huroknak a közepébe. Ezt így folytatom egészen a végéig, amíg ide nem érek az utolsó láncszememhez. És utána mutatom, hogy hogyan tovább. Miután a végéhez értünk, és elkészítettük az utolsó 3 darab kétrehajtásost, jön még 2 darab láncszem, és belehurkolunk ide, ahol ugye készítettünk egy ilyen féléves összekapcsolást, és ide ezzel belehurkolunk egy kúszószemmel. Összehúzzuk a varázsgyűrű közepét, és most jelenleg így nézünk ki, nem kell meglepődni, megijedni. Most fogjuk kialakítani azt, hogy egy ilyen hatszög alakú formát kapjunk. Szóval ezekbe a nagyobb lukakba most el fogok kezdeni rövid pálcákat készíteni. Az első lukba 3-at, 1, 2, 3, megyek a mellette lévőbe, 1, 2, 3, és ezután emelni fogok felfelé 8 darab láncszemet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ezt a 8 láncszemet egy kúszószemmel ide vissza fogom hurkolni. Így. És összehúzom. Jaj. Így. És ezután megyek tovább ide
szintén 3 darab rövid pálca, ide is 3 rövid pálca, 1, 2, 3, a mellette lévőbe ismét 3 rövid pálca, 1, 2, 3, és megyünk tovább, hogy ez egy egyenes oldal tudjon lenni. Úgyhogy ide a következő lukban megint 3 rövid pálca, 2, 3, és a következő lukban, ami középen van, ide pedig megint 3 rövid pálca, és jön a nagy hurok. 2, 3, és most jön a 8 láncszem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ezt a 8 láncszemet visszahurkolom megint. Így. És megyek tovább. 3 rövid pálca. 1, 2, 3, megint. 1, 2, 3, és megint következő lukba adja magát, hogy hogyan alakul ki ez a minta. És most megint jön az a minta, nem, még most ide 3 darab rövid pálca. 1, 2, 3, és most jön a középrész, ugye megint 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, visszahurkolok, kúszószemmel összekapcsolom, és megyek tovább. Na és egészen a minta végéig így megyek végig, hogy kialakuljon nekem egy hatszögű formánk. Szóval én most ezt elkészítem, és utána, miután ide visszaértem, jövök vissza. Miután beértünk a közepére, ugye elkészítettük az utolsó hurokba lévő 3-3 rövid pálcát, ezután összekapcsolom egy kis kúszószemmel az első és az utolsó láncszemet, majd emelek felfelé 3 darab láncszemet ismét, és ebben a hurokban elkezdünk dolgozni. Ide fogjuk kialakítani a sarokrészeket. Készítek egy 2 ráhajtásos pálcát, nem láncszemezek, egyszerűen magába a hurokba belerakom. 1, 2, 3, majd ismét emelek felfelé 3 darab láncszemet, és egy 2 ráhajtásos pálcát fogok megint ebbe a lukba rakni. Ez majd alakulni fog magától, meg fogjátok látni, ez így lefelé fog csúszni, és nagyon szépen alakulni fog. Aztán megint 3 darab láncszem, és egy 2 ráhajtásos pálca. Megint 3 láncszem, és egy 2 ráhajtásos pálca. Három láncszem, 2 ráhajtásos pálca, három láncszem, 1-2 ráhajtásos pálca, és egy utolsó 3 láncszem, 2 ráhajtásos pálca, és miután ez megvan, és jelenleg ugye így néz ki, de ez majd úgyis magától még formálódik, készítek 3 darab láncszemet a legvégén, és lehurkolom ide középre. Ahol van ez a sarokrész, ennek a közepébe fogom egy kúszószemmel lehurkolni. Azért kúszószemmel, hogy minél laposabb legyen ez az úgymond lezáró rész. És akkor most jelenleg ez itt így néz ki, de amikor ugye keményítünk, akkor úgyis ez formálódni fog, meg még ez nem a végállapot. Megint készítek 3 darab láncszemet,
És ugyanezt, amit ennél a szemnél megcsináltam, 7 darab kétráhajtásos pálcát fogok bele készíteni, 3 darab láncszem eltávolítással. 2, 3, megint 3 láncszem, 2 ráhajtásos. És így tovább egészen az utolsó részig, amikor is itt egy 3 darab láncszemmel és egy kúszószemmel ide középre le fogom zárni az utolsó részt, és utána jövök vissza. Miután meg vagyok ezzel, ugye lekapcsoltam ide egy kúszószemmel, és most elkezdjük ezeket a részeket szépen kidolgozni. Az első nagyobb lukba 4 darab rövid pálcát fogok készíteni. 1, 2, 3, 4. Jön a következő. Úgy szintén 4 darab rövid pálca jön. 1, 2, 3, 4. Ennek a végébe készíteni fogok egy 4-es pikót. 1, 2, 3, 4. És ezt visszahurkolom ide, ezzel a 2-vel, és összekapcsolom egy kúszószemmel. Majd jön megint 4 darab rövid pálca. 1, 2, 3, 4, egy 4-es pikó. 1, 2, 3, 4, de lehurkolom. És megyek tovább. Megint 4 darab rövid pálca. 1, 2, 3, 4. És most eljutottam arra a pontra, hogy ez a középrész. Úgyhogy ide készíteni fogok egy komplexum pikót. Először 5 darab láncszemből. 1, 2, 3, 4, 5. Ezt lehurkolom ide. Majd megint jön felfelé, de most 6 láncszem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Megint lehurkolom ugyanide. És megint jön 5 láncszem. 1, 2, 3, 4, 5. És itt, mivel hogy itt már túl nagy a kilengés, ezért először belehurkolok ide, majd ide le ezt a 2-t. És ezt a 4 darab láncszemet fogom egy kúszószemmel összekötni, vagyis hát 3 darab láncszemet. És most ide kialakult nekem egy ilyen virágszerű kis tetőrész. Megyek tovább, 4 darab rövid pálca a következő lukba. 2, 3, 4. Egy darab pikó. 1, 2, 3, 4. Ezt lehurkolom megint. Megint 4 rövid pálca. 1, 2, 3, 4, megint egy pikó. 1, 2, 3, 4. Összekapcsolom. És megint jön kétszer 4 darab rövid pálca. 2, 3, 4, majd megint 4, 1, 2, 3, és 4. És miután ezzel meg vagyok,
ennek az egésznek a közepébe ide lehurkolom az egészet egy kúszószemmel. Jelenleg így néz ki egy darab oldalam, és nekem minden egyes részt meg kell csinálnom, hogy ilyen szép legyen. Végig megyek az összesen ugyanezzel a technikával, és utána visszajövök. Miután beértem az utolsó részhez, ugye itt úgy zárult le, hogy 4 darab rövid pálca volt a vége, ezután lényegében elkészült maga a minta, és jön a legjobb rész, amikor el kell kezdenünk keményíteni ezt a mintát. Arról is hozok nektek itt a videóban egy képet, vagyis hát mindjárt jövök, és megmutatom, hogy én hogyan szoktam keményíteni. Egy kis érdekesség esetleg a mintához, hogyha szeretnétek, hogy legyen rajta akasztó, 30 darab láncszemet, vagy esetleg többet is lehet nyugodtan rá még horgolni ide a középrészhez, majd a legvégén ezt így visszahurkolni, és innentől kezdve akkor meg van oldva az is, hogy föl tudjátok rögtön akasztani ezt a kis csillagot. Így, ezután elvágom a kis hurkomat, és már is mutatom, hogy hogyan készítem én a keményítést. Amire én szoktam keményíteni, ez egy sima, egyszerű szivacs, mindjárt jobban megpróbálom mutatni. Szóval egy sima, egyszerű szivacs darab, ezt én bevonom alufóliával, ez azért kell, hogyha ragasztok, akkor ne tapadjon rá. És ezután egy piciket állva, hoztam egy icipici vizet, tényleg nagyon kevés, majd a sima iskolaragasztóval, ezzel a fehérrel teszek bele egy cseppet. Mindjárt mutatom, hogy én mennyit szoktam belerakni. Hát, körülbelül ennyit teszek bele, ezt így elkeverem a vízzel, és még ennek ellenére is, hogy keverem és higítom a ragasztót, nagyon-nagyon keményre tud kiszáradni. Azért szoktam higítani, mert sokkal könnyebben felveszi az anyag a ragasztót. Majd miután ez megvan, egyszerűen fogom, és belemártogatom, hogy teljesen felszívja a nedvességet. Teljesen mindenhol. Átforgatom egy picikét. Így. Az egész nedvességet fel kéne, hogy szívja, akkor lenne a legjobb, mert akkor biztosak vagyunk benne, hogy tuti, hogy mindenhonnan felszedte a nedvességet, és amikor érezzük már, hogy az egész ilyen spröd lesz a ragasztótól, akkor egy kicsit ki lehet nyomkodni belőle a fölösleget, még egyszer át mosni vele, megint kinyomjuk. Na és ezután erre a fóliára elkezdem először csak simán kilapítgatni. Természetesen formát adok neki, már most így kezdésnek. Nem szeretném, hogy az egész videó zörgésből álljon, ezért a lényeg az, hogy erre az alufóliára kitapogatom, kihúzogatom, majd elkezdem gombos tűkkel leszurkodni, és arra nagyon figyelek, hogy a formának minden egyes részét nagyon szépen kidolgozzam. Szóval, hogy próbálok fényt csinálni. Igen, szóval, hogy itt ezek a formák, amik vannak, ezeknek a részét mindjárt mutatom. Ezek részeit, mondjuk tegyük fel itt, ugye 3 darab pikó van, így elkezdem először leszúrom az egyet, és én mindegyiket egyesével leszúrogatom, hogy a biztonság kedvéért tuti, hogy ne tudjon ott eldeformálódni. Ide is teszek egyet. Így. És akkor jön a következő. Az alufólia azért kell, hogy ne tudjon rátapadni a szivacs a mintára, mert akkor elveszíti a színét, nagyon csúnya lesz utána. Jó, és akkor utána
megnézem, hogy itt még van egy forma, akkor ide is teszek. Viszont itt már jön a következő, úgyhogy ezt meg teljesen ide ráhúzom erre. Így. Aztán jön megint a pikó része, úgy szintén szépen kihúzom. Megint a következő pikó részét is. Így. Aztán ezt is. Ide a középsőbe. És megint jön még egy pikó. Mondjuk ennél csak ide teszek. De itt már rögtön jön a következő. És amire még nagyon-nagyon kell figyelnetek ennél a keményítésnél, hogy ez a középső rész, ez egy szabályos hatszög lenne. Szóval amikor ezt keményítitek ki, ezt úgy kellene kihúzni, mint látjátok, ez az oldal itt nagyon szép. És hogyha itt végig megyek mindegyikkel, akkor minden egyes oldalnak ugyanilyen szép, egyenesnek kell lenni. Szóval itt is, hogyha ezt kihúzom, ennek is nagyon szépnek kell lenni. Aztán a következő oldalt, ha kihúzom, ennek is ott nagyon szépnek kell lenni, és így tovább, és mindegyik. Most nem akarok zörögni, mert biztos nagyon kellemetlen ezt hallani a videó alatt, de nálam így néz ki a keményítés, és utána ezt én odarakom a radiátor közelébe, mivel már ilyenkor megy a fűtés, és gyönyörű szépen kiszárad, és utána leveszem, és már is rakható fel a karácsonyfára, vagy félretehető dísznek. Az akasztójánál arra nagyon figyeljetek oda, hogy ne így húzzátok fel, mert utána később nem fogjátok tudni. Szóval, hogy legyen neki egy akasztó része, azt mindenképp úgy kell csinálni, hogy először berakjátok középre, majd kicsit kihúzni egyik oldalt, és kicsit kihúzni másik oldalt is, és akkor tuti biztos, hogy ezzel, ennél a formánál akár nem is kell ennyire, így is lehet. Látjátok, így rögtön felveszi azt a formát, ami teljesen jól akasztható a fenyőfára. Na, megvárom a keményedést, ez egy nap múlva van, de úgy is tudjátok, hogy a videót mindig megvágom, és hogyha kész van a teljes minta, akkor jövök vele vissza. És mint mondtam, amint megszárad, jönni fogok a végeredménnyel. Ilyen lett, a szára gyönyörűen alakítható. Nekem még annyira teljesen nem keményedett ki, megmondom őszintén, türelmetlen voltam, és nem bírtam kivárni, de nagyon-nagyon tetszik, és szerintem csodálatosan fog kinézni a karácsonyfánkon idén. Nagyon szép adventet kívánok mindenkinek, és ha úgy gondolod, hogy szeretnél tovább is velem tartani, akkor várlak szeretettel minden nap este 8 órakor meg fogom osztani a következő videót, amelyben látni fogod egyesével az ablakokat, amelyeket kinyitok, és hogy mit fogunk együtt horgolni. További jó alkotást kívánok mindenkinek, nagyon szép készülődést a karácsonyra, és további szép napot, jó alkotást. Hogyha úgy gondolod, tetszett a videó, akkor kérlek ne felejtsd el megosztani, bekövetni, és esetleg másokhoz is eljutatni. Nagyon hálás lennék érte, ha dobsz egy lájkot, és hogyha írsz valami kommentet. Köszönöm szépen, szép napot, sziasztok!